Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó, hogy a címből is láthatjátok, ismét egy ilyen reakciós videó lesz, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Az előző videómban csináltam már egy ilyen videót, hogy reagálok a leges-legelső YouTube videómra. Nagyon-nagyon tetszett nektek, kértelek titeket, hogy választatok egy következő videót, és a legtöbben a Sminkek a 100-asból videóra esett a választásatok, aminek én nagyon-nagyon örülök, mert nagyon kedves ez a videó számomra. Mielőtt belecsapunk, azonban nézzük meg, hogy milyen statisztikákkal rendelkezik ez a videó. Ezt a videót 2013. július 10-én töltöttem föl, ami azt jelenti, hogy idén már 12 éves lesz ez a videó, és összesen eddig 81.983, kerekítsünk 82 000 megtekintés van rajta, 452 like, és lesznek majd kommentek is, amit a végén majd kielemzünk. Szóval ebben a videóban nagyjából ilyen 27 éves körül lehettem, és egy évvel voltam a szülés után, ahhoz képest elég jól néztem ki, ami így a külsőmet illeti, tehát nagyon-nagyon vékony voltam. Viszont fejlődésben az előző videóhoz képest semmit nem fejlődtem, mert ugye azt egy fél évvel ezelőtt töltöttem föl, tehát nem júliusban, hanem az előző videót, amit láttuk, az január körül volt, vagy valahogy így. Szóval ez is egy vágatlan videó lesz, annyi, hogy más helyszínről. Ebbe az évbe költöztünk be Debrecenbe egy nagyobb panellakásba, honnan évekig láthattátok a videókat. Marci 1 éves volt, én pedig otthon voltam vele még Gyeden, és aznap úgy döntöttem, hogy akkor felveszem nektek ezt a videót. Ez egy hirtelen ötlet volt, hogy elugrok a 100-asba, és veszek magamnak egy pár sminkcuccot. Azt tudni kell, hogy ott a közelünkben, a Tóczóskert szívében minden volt DM is, én oda jártam, de akkor kaptam egy löketet, hogy úristen, ilyen videót még nem nagyon láttam, én is kíváncsi lennék, hogy milyen sminkek vannak a 100-asba, és szűkös kerettel, 3000 forinttal elindultam, megvettem a cuccokat, hazajöttem, és felvettem egy kemény 7 perces videóban vágatlanul, amiket megvettem, és ebből született ez a videó, és bár a megtekintése alapján azt gondolná az ember, hogy nagyon-nagyon sok bevételt hozott, hát most elárulok nektek egy kulisszatitkot, mert én is nagyon kíváncsi voltam, hogy az elmúlt 12 év alatt vajon mennyit hozott ez a videó nekem, így pénzben, ha hiszitek, ha nem. A teljes feltöltés óta eltelt élettartamban 6555 forintot kerestem ezzel a videóval. Végül is 12 év alatt duplázta a befektetett 3000 forintot, de lényeg a lényeg, hogy nem is ezért csináltam, ezt csak úgy érdekességként mondom, hogy nem minden az, aminek látszik. Amit még hozzátennék, hogy a címet helytelenül írtam, Sminkek a 100-asból, tehát semmilyen helyesírási szabályt nem néztem meg, nem raktam be linkeket, nem raktam be hashtageket, semmit, csak feltöltöttem el egy az egyben. Ja, és még egy dolog, nagyon-nagyon zúg az eredeti videó, és valószínű, hogy állítva is videóztam, mert a képarány sem jó. A beállításoknál meg lehet ugye nézni, hogy milyen a minősége, és ennek maximum 360, tehát nem volt még HD, meg 4K, meg semmi. Leraktam az iPhone 4-est, és hadd szóljon a nappaliba. Sziasztok mindenkinek! Ebben a mai videóban hoztam nektek egy pár terméket. Igazából megmondom őszintén, a 100-as boltban voltam, és úgy voltam vele, hogy most kevés pénzem van, de több mindent szeretnék, és szerintem elég jó áron voltak. Körülbelül durván 3000 forintért vettem sminkeket, és mindjárt mutatom, mik is vannak benne. Nem vásároltam még egyébként 100 forintos boltba sminkeket, ezeket majd egy kicsit leellenőrzöm, hogy milyenek, illetve majd sminket is készítek vele, most csak megmutatom nektek. Frissen most jöttem a 100-asból, úgyhogy kezdem is el. Vettem 2 körömlakot, az egyik a Lorának a körömlakja, express gyorsan száradó, egy ilyen rózsaszínes aranyos beütése van, ez az 65-ös számot viseli, nyilván nem volt még tesztelve, de most az ecseten így megmutatom nektek, nagyon szép színe van, ahogy látom egy kicsit folyós, 200 forint volt. Szóval az első termék egy körömlak volt, aminek szerintem nagyon-nagyon szép színe volt. Ha most ez a körömlak itt lenne, simán, ha nem lenne géllakom, simán kilakoznám vele a körmömet, és 200 forint volt. Nem tudom most mennyibe kerülnek a 100-asba a sminkek és a körömlakok, de majd erre később visszatérünk, mindjárt kisüti a szememet a nap. Egy másik körömlak, az Estonnak a körömlakja, ez egy ilyen kékes, teli csillámokkal,
A 24-es árnyalat, ő pedig ilyen kék körömlakon még nem volt, ő is 200 forint volt. Szóval kék körömlakot is vettem, az is 200 forint volt. Biztos érzitek azért így az árkülönbségeket, hogy ma már egy körömlak bőven 1000 forint körül van. Nem tudom tényleg, hogy mennyi lehet a 100-asba. Én ezeket a körömlakokat valóban használtam nagyon sokáig, tehát én nem csak azért vettem meg, mert a videóban mutatom. Bár volt egy komment lentébb, hogy írtam, hogy annyira nem jöttek be, de mégsem dobtam ki őket igazából. Max elajándékoztam. Következzen egy paletta, ez egy 12 színű paletta, inkább ilyen kékes színek vannak benne, és földszínek. Az Enhance márka nevet viseli, egy pici kis applikátorral, és ilyen fordázott, mutatok nektek egy pár színt. Ők lennének a színek, úgy látom, hogy eléggé pigmentáltak, elég erősek, majd megnézzük, hogy szemen hogy mutatnak, és ő 500 forintba került egyébként. Ezt a palettát szerintem nem nagyon használtam utána, 500 forintba került, nagyon olcsó volt. A színeket megmutattam itt az új begyen, de akkor még nem volt ez a gyakorlat mozdulat, hogy tudjátok, így húzzak ilyen swatchokat, hogy esetleg így hogy néznek ki, amikor el van terítve a textúrájuk, de így eddig így azt mondom, hogy így a videó az így okés. Abból a szempontból a videó már nem tetszik, hogy nagyon zúg, szóval ezt majd így utómunkával megcsinálom úgy nektek, hogy nektek ne legyen zavaró. Egy szájfény, egy kicsit olyan L'Oreal-a hasonlító márkának tűnik, amúgy Laura 3D-s kozmikus szájfény, azt írja, és hidratálja közben az ajkakat, ez a 0-10-es árnyalat, ő már egy kicsit drágább, 400 valahány forint volt vicc, és ő pedig ilyen rózsaszínes. Ilyen csillogós. Ez a rózsaszín szájfény, ez nagyon tetszik. Amikor még felkentem és nem dolgoztam el, akkor azt gondoltam, hogy nagyon ilyen 2000-es évek elejé diszkókorszak ez a fényes rózsaszín, de mikor így már összeérintettem az ajkamat, kifejezetten jól állt szerintem. Lorától egy rúzs, ő a 941-es árnyalat, és ő pedig, tudjátok, ilyen rózsaszínes, amiket én szeretek használni. Most kézzel letörölő nincs nálam semmi. Szóval kézzel letöröltem a rúst, ami azt jelenti, hogy így fogtam, és így élesbe bele a kamerába, nyilván nem volt vágás, belehúztam, hát ilyet nem szoktam már abszolút se csinálni, kamerán kívül sem, meg amúgy sem, szóval ez a része nem tetszik, de nyilván vállalom, ez is én vagyok, viszont a komment szekciót megnézve senki nem szólt be emiatt. Akkor még. Egy kicsit ilyen enyhésen lilás beütése van, de annyit szerintem megér, illetve szintén a Lorától egy korrektor, ő a 10-es árnyalatot viseli, szintén 200 forint volt, ő pedig itt van. Majd meglátjuk, mi sül ki belőle. A korrektorral kapcsolatosan annyit mondanék el, hogy én nem szeretem ezeket a rúzskorrektorokat, régen ezeket használtam, nyilván azóta már másabb lett, tehát én most ilyen applikátoros korrektort használok, meg nyilván vannak ezek a szivacsos végűek, de akkor tényleg nagyon-nagyon sokáig, évekig ilyenfajta korrektort használtam. Vettem egy fekete szemceruzát, ő is a Laura Cosmetics-tól van, és tudjátok, hogy ez a kis kicsavarós fekete szemceruza. Szintén azt hiszem 200 forint volt. Na most lehet meg fogtok lepődni, én a mai napig a Laura Cosmetics-tól használom a fekete szemceruzát. Nyilván ez már nem ugyanaz, ami a videóban van, mert többször vásároltam, és én ez az a termék, amit nem vagyok hajlandó drogériában megvenni, mert én imádom ezt a Laura szemceruzát, nem tudom nektek bizonyítani, mert már ez is le van kopva, de ez is a Laura Cosmetics-tól van, ugyanis itt nálunk is van egy 100-as bolt, ahol vannak ilyen termékek, és én ezt szerintem 2 éve vettem kb., és még a mai napig használom, és egy kis titkot hadd áruljak el nektek, amit én sose használtam. A végében található egy hegyező, én a múltkor jöttem rá, én nagyon-nagyon szeretem ezt a szemceruzát, itt vásároltam először a videóban, és azóta eltelt 12 év, és hogyha elfogy, én mindig megveszem, szóval ezt tényleg tiszta szívből ajánlom nektek, mert nagyon könnyű vele dolgozni, nem masszatolódik, nem tudom most, hogy mennyi forintba kerülhet, vannak márkás, jobb szemceruzáim, jó, nem olyan márkások, de ilyen Essence, Lovely vagy Miss Sporty,
egyik sem olyan, mint ez a Laura fekete szemceruza, amit én nagyon-nagyon szeretek. Illetve vettem még egy, húha, ezt most lehet, hogy nem tudom nyitni, egy vízálló száj szemkontollceruza 139 forintért, és ilyen színe van, ilyen barackos, inkább rózsaszínes szín, 140 forintért. Akkor valószínű használtam ezt a 140 forintos, nem emlékszem már rá, hogy meddig, de nem lehetett valami nagyon erős és tartós. Vettem egy pirosítót, ez egy kicsit olyan, mint az Avonosnak a gyöngyös pirosítója, nyilván olcsóbban, lehet, hogy nem is olyan jó, majd kiderül, ilyen volt, rózsaszínes gyöngyökkel, látható, azt hiszem 400 forint volt. Ezt a pirosítót nagyon-nagyon sokáig használtam, nagyon szerettem, mert tényleg hasonlított az Avonosra. Volt egy ilyen kis gyöngyházas fény, egy kis csillogós, olyan, mintha lett volna benne egy kis highlighter, de mégis egyszerű volt, úgyhogy ezt nagyon-nagyon sokáig használtam, ezt a pirosítót. Ő a 18-as árnyalatot viseli. Jöjjön a végére egy olajmentes, szintén a Laura kozmetikumtól, egy folyékony alapozó, ő ilyen lenne, és ő pedig azt hiszem a 04-es árnyalat, ha jól látom. Az alapozóra visszatérve szerintem ez volt életem első alapozó vásárlása, és soha nem használtam el, ebben biztos vagyok, ugyanis a mai napig nem használok alapozót, van alapozom, szerintem 2, de én nem tudom, hogy mikor használtam ilyet, mert én mindig vagy BB krémet használtam, de ugye most én évek óta már azt se használok, igazából én tényleg csak korrektort meg púdert használok, úgyhogy valószínű, hogy ennek is az lett a sorsa, hogy lejárt és kidobtam, de 400 forintba került, szóval igazából nem tudom, miért vettem meg. Szerintem én elgondoltam magamba, hogy mi az, ami kellhet egy nőnek, vagy egy lánynak egy alap dolog, és ebbe ugye az alapozó is benne van, mert a legtöbben használnak alapozót, és nyilván a videó miatt úgymond befektettem ebbe a 400 forintba, holott tudtam, hogy úgyse fogom használni, csak megmutatom. Ezen felül, ha már ott voltam, megnézegettem a parfümöket, és nem tudom, ismeritek-e ezt? Régen nagy márka volt, most már ezek szerint nem. Ez a fétis parfüm, úgy megragadott a doboza, elég kis aranyos, és ő elég jó illatú, gyümölcsös illat. Ő 300 forintba került, akár ajándéknak is aranyos. 300 forintba került ez a kis parfüm, és emlékszem rá, hogy én ezt használtam, tehát én beraktam a táskámba, és nagyon-nagyon sokáig használtam, és akkor, amikor ebbe a 100-asba jártam, akkor fedeztem föl, hogy vannak impulz sprék. Ugye biztos emlékeztek rá, hogy nekem is volt Spice Girls-ös impulz sprém, de igazából anyukorszakja volt ez, hogy gyűltek az impulz sprék, ezek a maszkos nők voltak rajta, meg minden, és akkor emlékszem, hogy utána visszajárkáltam ebbe a 100-asba, és megvettem az összes létező impulz sprét, mert olyan retro érzés volt, meg ilyen visszagondolós, meg ilyen, tudjátok, olyan érzés volt rajtam, hogy ilyen kicsit így, ha még az illat által is vissza tudok menni azokba az évekbe, csak ilyen kis szösszenet volt itt most. Vettem magamnak még hajgumit, 80 forint volt. Hajgumi 80 forint, úristen, de olcsó volt. Illetve, tudjátok, ezek mindig eltűnnek, tehát hullámcsatot, 70 forint. Én most nem is használok hullámcsatot, most is egy ilyen pici csattal van ide felfogva a hajam. Van itthon, de még mindig eltűnnek ezek a hullámcsatok. Illetve 200 forintért egy ilyen kis, szintén a Lorától egy fülbevaló. Az a karika fülbevaló, az a 200 forintos lorás jelentem, még mindig megvan. Még mindig szoktátok látni videókba, mert ez egy kisebb, de van egy ilyen nagy karika fülbevaló, úgyhogy az a 200 forintos tétel, az igazán ki lett használva. Ezen felül még vettem egy pár dolgot, ami nem smink, úgyhogy szerintem 3000 forintból ennyi mindent, mármint a sminkek, illetve ha hozzáadom még a hajgumikat. Szóval igen, vettem egy pár dolgot 3000 forintból, a háttérben látszik is, hogy vettem Marcinak is egy pár dolgot, ugye akkor még csak egy gyermekem volt, valami kubu van ott a háttérben, meg így annyira nem tudom. Jaj, a kávétartó van még ott, képzeljétek el, most emlékszem rá,
a piros tetős kávétartó, egy üveg, ami mai napig megvan, és használom, amiben őrölt kávé található nálunk. Nagyon megfontoltam, hogy mire költök, de általában a nagy részét azt hasznosítottam is. Van még 300 forint, tehát 3300-ból vettem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14-et, hát osztátok el, mennyire jön ki darabja, 150 forintra. Szóval összesítettem, hogy a mai költésünk 3300 forint volt, és hogy 14 darab dolgot vettem belőle, mennyire jön ki darabja 150 forintra, nem stimmel a matek, mert akkor nem 300-ra jön ki darabja, meg 150-re, nem tudom már mit mondtam, hanem 220-ra, de lényegtelen, szóval matekból sose voltam egy zseni. Körülbelül úgy, hogy örülök, hogy velem voltatok, legközelebb most már tényleg sminket fogok csinálni ezekből a termékekből is. Remélem jól telik nektek a nyár. Napozzatok, strandoljatok, majd találkozunk. Sziasztok! Az elköszönés az szokásos gombkinyomás volt, de meg kell jegyeznem, nagyon-nagyon jól néztem ki. Tetszik, amit látok. Szép, sima volt az arcom, jó barna volt a bőröm, feszes voltam ott, ahol kellett, a hajam is hosszú volt, szép, a tetovált szemöldököm még mindig megvolt. Igazából a személyiségemben nem tudok belekötni, megint csak ugyanazt tudom mondani, hogy nekem tetszett ez az egyszerűség, nekem tetszett az, hogy végre valaki nem a drága szponzi dolgokat mutogatja, hanem ő elment a kis pici 3000 forintjából és vett valamit, amit megmutatott, és lehet, hogyha nem ismerném ezt a lányt, vagy nem tudnám, hogy én vagyok, akkor annak idején elgondolkoztam volna, hogy ami megtetszik, lehet, hogy én is megvettem volna, attól függetlenül, hogy nem volt akkor még sok feliratkozóm. És akkor nézzük meg, hogy milyen hozzászólások jöttek ehhez a videóhoz. Beállítom úgy, hogy a legújabb legyen elő. Szép voltál akkor is, ezt a kommentet itt hagyom, nézd meg a videót. Szia! Hol lehet most kapni ezt a palettát? Kérem, ha valaki tudja, írja meg. Van most egy olyanom, csak más a kialakítása, és kezd kifogyni sajnos, és imádom. Van olyan a minősége, mint egy Essence palettának. Ja, azt tudni kell egyébként, hogy én amikor feltöltöttem ezeket a videókat, én nem válaszoltam senkinek a kommentjére, mert nem tudtam, hogy kell. Nekem nem volt még letöltve a telefonomra a YouTube stúdió, gépem az nem volt, úgyhogy egyszerűen nem tudtam válaszolni a kommentekre, majd nem tudom hány évvel utána, amikor már rendes munkahelyen dolgoztam, és vettem magamnak egy laptopot, akkor jutottam oda, hogy az előzőleg 5 évvel ezelőtt feltöltött videókra válaszolok, szóval itt hiába írtak nekem, egyszerűen nem voltam még olyan szinten technikailag, hogy vissza tudjak válaszolni. Mindig ezt mondod, csak ennyit hallok, nagyon jó lett, okos vagy, nagyon, ja, és hülye. Mi ez? Olyan szép arcod van, miért kínzod ezekkel a sminkekkel? Remélem 2013 óta leszoktál már ezekről. 7 évvel írta ezt a kommentelő, nem válaszoltam még neki. Ez nem leszokás kérdése igazából, ez kedv kérdése, meg anyagiak kérdése, mert nagyon sokan nem engedhetik meg maguknak, kedves Vivien, hogy drága sminkcuccokat válasszanak, és szerintem nem szégyen az, hogy akkor mondjuk valaki a 100-asba vásárolt, és szerintem most se szégyen. Én úgy gondolom, hogy ezeket a termékeket bevizsgálják, nem kerülhetnek a polcokra, hogyha nagyon ártalmasok lennének. Szerintem, aki jól tud sminkelni, az bármilyen sminkből meg tudja alkotni azt a dolgot. Lehet, hogy nem lesz olyan tartós, de én nem ítélek el senkit, aki ilyen helyeken vásárol, hisz láthatjátok, én még a mai napig veszem ezt a szemceruzát. Most nyilván már átalakultak ezek a dolgok, most már megfizethető áron lehet drogériákban is vásárolni alapsminkeket, amik nagyon sokáig kitartanak, tartósak, megbízható márka, tehát egy picit többet rászán az ember, akkor ott is meg tudja vásárolni. Én is ott vásároltam a DM-be, de akkor úgy gondoltam, hogy kipróbálom, hogy mégis mit lehet 3000 forintból venni, és hát eszméletlen mennyiséget, ahogy láthattátok. Szeretem azokat az embereket, akik nem a márkáról nézik a cuccokat, mint én. Valaki erre válaszolt, hogy itt nem is inkább a márkáról van szó, hanem a termék minőségéről. Na most az arcod nem egy random vászon, amire bármit rá lehet tenni. Érzékenyből van rajta, amire nem jó, ha minden szar rákerül. Szerintem te se gondolod komolyan, hogy egy 100 forintos alapozót egészséges az arcodra rakni, azért vannak nagyobb és befutott márkák, mert minőségi termékeik vannak. Szerintem sokkal jobban megéri megvenni egy drágábbat, de legalább jó terméket raksz az arcodra, és nem leszel ragyás vagy kiütéses. Ebben is egyetértek, valóban igazad van, de fogadjuk el, hogy nem mindenki van egy anyagi szinten, nem mindenki tudja megtenni,
hogy egy 5000 forintos alapozót megvegyen. Nyilván én ezt az alapozót egyébként sosem használtam, és ráadásul nekem nem is érzékeny a bőröm, ha használtam volna, és soha semmilyen bőr problémám nem volt. Úgyhogy nagyjából ennyi volt itt. Igazából szinte csak pozitív kommentek jöttek, itt a mikrofonnal voltak gondok, azt sokan írták, hogy nem jó a hang, és valóban tényleg nem volt jó, sőt, nagyon ramagy volt. Ettől függetlenül nekem nagyon-nagyon tetszett ez a videó, és úgy volt ez a 80-valahány ezer elérés, hogy igazából, ha még rá is keres valaki, hogy sminkek a 100-asból, helytelenül van leírva, tehát nem feltétlenül találjátok meg ezt a videót, de minden esetre nekem nagyon tetszett, mert egyszerű volt, lényegre törő, árakkal, termékekkel, hogy melyikből, melyik fajta, hol található, meg is mutattam, úgyhogy 6 perc alatt azt mondom, hogy amit lehetett kihoztam ebből a videóból, úgyhogy ennyi lett volna mára ez a videó, remélem tetszett nektek. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!